elé kerültek ezek a régi messzelések, ablakkeretek, mikor is? Hát ez a díszítő festészetnek egy egész kánaánja. Több szinten ugye a korabaroktól a 19. századig, tapétamintáktól a díszítőfestés mindenféle csinyabinyáig, de ez mind más-más vakolat rétegen van, úgyhogy a profizmusnak a ne további, amikor meghagyják ezeket a rétegeket a kollégánk, hogy akinek sasszeme van, lássa, hogy itt még mi minden volt, és akkor itt van belülről a barokk nyilázzáró, és különböző kövek, amiket hát nem volt szívünk visszavakolni, hanem megmutatni, hogy hát itt mennyire zaklatott volt ez a történelem. Innen elindulunk egy olyan szinten, a homlokzat vonalában, ahol reneszánsz emeleti járószintek jönnek elő, és akkor ezt egy nagyobb üvegfelülettel hát sikerült bemutatni, hogy nem csak a homlokzatban vannak ilyen különböző szintű ablakok, hanem ennek megfelelően voltak járószintek is, ami akár római köveknek az újrahasznosításával készülhetett, mint kőpadló. ...1600-as évektől szobafestés lehet tanítani, szemléltető részek maradtak meg, és egész nagy felületek, hogy hát igen, a 17.-18. században milyen volt az ízlés, az elképzelés, hogy szövik össze a plafont a fallal, gyönyörű. Egy újabb csoda. Mit tudunk erről, Szabolcs? Hát nem vagyunk a földszinten, ugye fölöttünk a reneszánsz nagytermek, láttunk kőpadlót is fönt, itt pedig egy lábasház megoldás, ami takarja a hajdani középkori falakat, de funkcionálisá is tette, valószínű ajtókkal volt megközelíthető, vagy egyszerűen árkádsor, aztán ajtó, aztán lett belőle ablak, és különböző díszítőfestmény itt is hihetetlen mennyiségben és minőségben. Ezek nagyon hasznos terei voltak, akár a városnak, akár magának a palota belső életének. Készül, szépül a Gyulafehérvári Fejedelmi Fogadóközpont, és az egész nagy épületet tervek szerint múzeumnak szánják. Igen, és még ott van a maradék 6 épület, ami kultúráról kéne szóljon, így fogadta el a város, és reménykedik benne, hogy lesz annyi kulturális egyesület is, akikkel együtt ezeket a termeket, az udvarteret, a többi épületet is megtölti tartalommal. Elképzelhető, hogy ez lesz a mostani Románia egyik legnagyobb múzeumi együttese. Gyulafehérvártól néhány kilométerre fekszik Alvinc, mely több szempontból is fontos. Itt áll Martinuzzi fráter Györgynek, Erdély egykori kancellárjának kastélya, pontosabban, ami még megmarad belőle. Ez az épület ugyanis kevésbé szerencsés sorsú, mint az imént látott fejedelmi palota. Ugyancsak igyekeznie kell annak, aki még szeretne látni belőle valamennyit.